Nagyon fontos megvizsgálni azt, hogy milyen tényleges társasági adómentes tevékenységek létezhetnek a te üzletedre. 3 különböző dolog van, amit meg kell vizsgálni. Ha egyik dolognak sem felel meg az adott cég, akkor van 9%-os társasági adó a nettó profitra. Első dolog, amit meg kell vizsgálni, hogy mi az adott cégnek a tevékenységi köre. Nagyon sok társasági adómentes tevékenység van az Emirátusokban, például a fizikai termékek nagykereskedelme, ez a B2B Trading of Physical Goods. Tehát, ha én például Ázsiából importálok termékeket, nem kell, hogy beérkezzenek a termékek Dubajba, eladhatom közvetlenül Európába is. Bizonyos feltételek mellett felső forgalomkorlát nélkül is teljesen társasági adómentesen végezhetem a tevékenységet. Mik ezek a kondíciók? Körülbelül 40 free zone létezik az Emirátusokban. A free zone nem más, mint különböző szabadkereskedelmi zónák. Vannak azok a szabadkereskedelmi zónák, amik valamilyen kikötőben vagy reptéren vannak. Ezeket úgy hívják, hogy designált zónák. Hogyha designated zónba jegyzem be az adott céget, ha van fizikai irodám, tehát nem flexidesk, nem virtuális iroda, hanem tényleges, privát irodája a cégnek, és van minimum egy ténylegesen bejelentett teljes munkaidős alkalmazottja a cégnek, aki az Emirátusokból végzi a tevékenységet, és ha az évi pénzügyi kimutatások auditálva vannak, akkor ezen 4 kondíció, hogyha mind megvan, akkor be lehet adni az igényt teljes társasági adómentes tevékenység végzésére. Az nem megoldás, hogyha magamat jelentem be alkalmazottnak, vagy valamelyik barátomat, aki valójában Magyarországon él, mert az adóhatóság meg fogja nézni, hogy az adott alkalmazott hány napot töltött el az Emirátusokban. Érdemes ténylegesen felvenni egy alkalmazottat, egy olyan embert, aki ténylegesen az Emirátusokban él. A második társasági adómentes szenárió. Meg kell vizsgálni, hogy hol vannak a cégnek az ügyfelei. Nagyon sok információ terjeng az interneten, miszerint ha a cég ügyfelei nem emirátusoki cégek, tehát ha például Európába számlázok, akkor nincs társasági adó. Ez nem igaz. Pont az ellentétje az igaz, hogyha a forgalmam több mint 95%-a olyan ügyfelektől származik, amelyek valamely free zone-ba vannak bejegyezve, akkor, ha rendelkezek fizikai irodával és bejelentett alkalmazottal, akkor felső forgalomkorlát nélkül teljesen társasági adómentesen tud működni a tevékenység. Meg kell vizsgálni, hogy mekkora lesz az éves forgalmam. Ha az éves forgalom várhatóan 3 millió dirham alatt lesz, ez kb. 270 millió forint, mai árfolyamon számolva, akkor mindegy, hogy mi a tevékenységem, mindegy, hogy hol vannak az ügyfeleim, nem kell hozzá se fizikai iroda, se bejelentett alkalmazott, akkor a társasági adó lemegy 0%-ra. Ez a kis és középvállalkozásokat segítő Small Business Relief, amit több százezer vállalkozó élvez az Emirátusokban. Mikor 9% ténylegesen a társasági adó? Hogyha nem társasági adómentes tevékenységet végzek, ilyen például minden professzionális szolgáltatás, marketing, IT, tervezés, HR, ezek sajnos nem társasági adómentes tevékenységek. Tegyük föl, hogy az ügyfeleim európai cégek, és tegyük föl, hogy a cégem forgalma több lesz, mint 3 millió dirham. Ebben, és csak ebben az esetben lesz 9%-os a társasági adó, viszont az első 375 000 dirhamnyi profit, amik mai árfolyamon számolva 34-35 millió forint, az első 35 millió forintnyi profit mindig 0%-on adózik, és több társasági adócsökkentő tétel is létezik. Tegyük föl, 3 millió dirhamnál több a forgalma a cégemnek, és van adott esetben $500 000 nyereségem. Az első 100 000 dollárnyi haszon az nullán adózik. Tegyük fel, hogy van 2 igazgató a cégemben, akiknek fejenként 120-120 000 dollárnyi igazgatói tiszteletdíjat kifizettem, akkor már ott tartunk, hogy 100 plusz 120 plusz még egyszer 120, már 340 000 dollárig teljesen társasági adómentesen tudok üzemelni, ugyanis az igazgatói tiszteletdíjak társasági adócsökkentő tételek. Ezen kívül utazás, repjegyek, étterem, hotelek, ezeknek a költségeknek a felét le lehet vonni a társasági adó alapból az Emirátusokban.